és testvéreim, amint írva van Mózes első könyvében, a 12. fejezet első versétől. Mózes első könyve, 12. fejezet első versétől olvassuk az igét. Az Úr ezt mondta Ábrahámnak: menj el földedről, rokonságod közül és atyád házából arra a földre, amelyet mutatok neked. Nagy néppé teszlek és megáldanak. Nagyjá teszem nevedet, és áldás leszel. Megáldom a téged áldókat, és megátkozom a téged gyalázókat. Általad nyer áldást a föld minden nemzetsége. Eddig olvastuk az igét, foglaljuk el. Köszöntünk mindenkit ez alkalommal is a délutáni istentiszteleten. Minden látogatót, minden testvért, és külön szeretettel köszöntjük a Gericke házaspárt, Volt és Tanyát, aki a délelőtt is velünk voltak. Az énekkar szolgálatának kérjük most, és az énekkar szolgálata után pedig Tanyának a bizonyságtételét. Kívánom, Isten áldja meg mindenkinek. It is such a blessing to be here. Nagyon nagy áldás számomra, hogy itt lehetek ma. I wish that I could continue my testimony in Hungarian. Szeretném a bizonyságtételemet magyarul folytatni, Unfortunately, that's all I have right now. de sajnálatos módon csak ennyi van még a magyarból. So you can pray for both Paul and I that we would continue Nem to csak, learn this nem csak complicated Paul language. ért, hanem én értem és imádkozzatok. It has been such a blessing to spend today with you all. Nagy áldás volt számunkra, hogy veletek lehetünk ezen a napon. I very much enjoyed this morning's service Örültem a délelőtt Isten tisztelet and alatt. love that I got to be here on Mission Sunday. Örülök azon, hogy a missziós vasárnapon lehetünk. And to hear all of the prayers that were prayed this morning for the mission of this church and the mission in Transylvania. És hogy hallhattam az imádkozásokat a misszióért, ennek a gyülekezetnek a missziójáért és az egész erdélyi misszióért. It is clear that God is on mission all throughout the world. Nagyon világos előttünk, hogy Isten végzi az ő misszióját az egész világon. And that He is on mission here in Transylvania and on mission in Satu Mare. És munkálkodik Erdélyben is, és ugyanakkor az egész, vagy Szatmáron is, és egész Erdélyben. And it's incredible that the Creator of the universe invites us to join Him in that mission. Nagyon nagyszerű dolog, hogy a világ mindenség teremtője meghív minket, hogy vegyünk részt az ő missziójában. I can see in each and every one of you that you have accepted this mission and you are on mission for God. Látom rajtatok, hogy elfogadtátok ezt a meghívást,
és hogy benne vagytok ebben a missziós szolgálatban. Paul and I and the mission at Camp Falcon Rock were very blessed by your young people this summer. Paul és én úgy érezzük, hogy nagyon áldottak vagyunk, különösen, hogy találkozhatunk a fiataljaitokkal. We had many of them out there with us serving this summer, and we praise God for the work that they were able to do. Ezen a nyáron is többekkel találkoztunk ott a táborban, és dicsőítjük Istent mindazért, amit közöttük végzett. As the Apostle Paul says, there's a sweet aroma in this church from your sacrifice and from your serving. Úgy érzem, hogy Pál szavait idézem, hogy ebben a gyülekezetben a lelkiségeteknek édes illata árad. So thank you for the blessing that it is to be here this morning. Köszönjük tehát az áldás lehetőségét. I want to share just a little bit of mine and Paul's testimony of how we came to Romania. Szeretném megosztani veletek, ami velünk történt, bizonyságtételként, hogy hogyan jutottunk el ide Romániába. The first thing I say is that we absolutely love it here. Először is azt mondom, hogy nagyon szeretjük. This is a beautiful country. Egy szép ország. Even more so, the people here are beautiful. De ezen túl az embereket is szépnek találjuk. When we first moved here, we kept saying, this is weird that it doesn't feel weird. Azt mondtuk, amikor ide költöztünk, hogy elég furcsa ez a helyzet, de mi nem érezzük furcsának. Right away we felt at home. Legelejétől kezdve otthon éreztük magunkat. Even though I grew up in Vancouver, a very big city, Jó lehet, én Vancouverbe való vagyok, ami egy nagyon nagy város. I felt at home in the little village of Szentkirály. A Szentkirályon, a kis faluban nagyon is otthon éreztem magam. Learning how to grow my own garden and kill my own chickens. Megtanultam, hogyan kell a kertet gondozni és megölni a tyúkot. Something about that just felt like I was at home. És ezek itt hozzájárultak ahhoz, hogy otthon érezzem magamat. So we have very much enjoyed the last 5 years of serving in Romania. Nagyon szerettük az elmúlt 5 évet, hogy itt szolgálhattunk Romániában. But Paul and I, we never would have imagined that this would have been our call to move here. Paul-al együtt soha nem gondoltuk volna, hogy ez lesz az elhivatásunk. I grew up in a Christian family. Keresztény családban nőttem fel. Both my parents worked for an organization called Youth for Christ. A szüleim mind a ketten a Fiatalok Krisztusért szervezetben szolgáltak. And my parents were very intentional to teach us as we grew up that we were to serve as a family. That's the way we express our faith. És a szüleink tudatosan arra neveltek bennünket, hogy meg kell osszuk a hitünket. And that doesn't mean we just go across the world and do that, but we do that every day in our lives wherever we're living. Nem csak arról van szó, hogy elmegyünk a világ másik oldalára, hanem a mindennapi életünkben beszéljünk és megosszuk a hitünket. And so my parents chose to live in a part of Vancouver that was a little bit poorer. Ezért a mi szüleik úgy döntöttek, hogy Vancouvernek abban a részébe költöznek, amely egy elég szegény rész volt. And very multicultural. És nagyon multikulturális terület. The high school that I grew up in, they spoke 48 different languages between the students. A középiskolában, ahol jártam, a diákok 48 nyelven beszéltek. And with that came a lot of different religions. És ez pedig azzal járt, hogy ezeknek különböző vallásaik is. And in my city, we weren't allowed to celebrate Christian holidays. A mi városunkban törekedtünk arra, hogy a keresztény ünnepeket megünnepeljük. They thought it would be unfair to the other religions. És arra is gondoltunk, hogy talán ez nem igazságos a többi vallásokkal. So we celebrated other religious holidays, but we weren't allowed to celebrate Christmas, we weren't allowed to celebrate Easter in my high school. Tehát a többi vallásoknak az ünnepeit megünnepelték, de nem engedték, hogy a keresztény ünnepeket megünnepeljék. And so my parents through that taught me about what does it mean to go out and seek the lost. Megtanítottak a szüleim arra, hogy mit jelent elmenni és az elveszetteket megkeresni. Jesus says in Luke chapter 19 that his mission was to come and seek and save the lost. Azt mondja az Úr Jézus Krisztus, a Lukás 19-ben olvassuk, hogy az ő feladata, szolgálata az, hogy megkeresse és megtartsa mi elveszett. And that we are called in to do that in his name. És mi is erre vagyunk hívva, hogy az ő nevében ezt tegyük. And so I was very blessed that my parents taught me that. Hálát adok és áldottnak érzem magamat, hogy erre a szüleim megtanítottak. But again, I never would have thought that then in my path that God would call me to move away from home. Nem gondoltam volna, ahogy mondom, hogy Isten arra fog elhívni, hogy elhagyjam a hazámat. I love serving in mission locally. Szeretek szolgálni helyileg a misszióban. Before Paul and I moved here, I was working as a teacher in Edmonton. Mielőtt ide költöztünk volna, Paul-lal Edmontonba
tanítóként dolgoztam. I taught English and sewing and cooking. Angol tanítottam, meg varrást, meg főzést. And I loved the mission of being in a public school and being a light to the community there. És szerettem ezt a szolgálatot, hogy ilyen állami iskolában tanítsak, és legyek az Úrnak a világossága. But in 2011, Paul and I led a short-term mission trip to Romania. 2011-ben Paul-lal egy rövid idejű missziót végeztünk, vagy vezettünk itt Romániába. And it was when I came on that trip that I realized God's heart for the young people in Romania. Amikor ezen a misszióúton voltunk, akkor éreztem meg, hogy az Úr hív engem a romániai fiatalokhoz. And there was a moment when my heart was aligned with God's heart for what was happening here in Romania. És abban az időben történt, hogy az én szívem egy vonalba került Isten akaratával, amit ő tenni akar ebben az országban. We were running a VBS program in a village that had never had VBS before. Vakációs Biblia hetet tartottunk egy olyan faluba, ahol soha nem volt ilyen. There were many kids that were there that weren't from the church. Sok gyermek volt ott, akik nem jártak And there was gyülekezetben. one kid in particular that was a little bit crazy. És volt ott egy gyerek a többek között, aki nagyon He csintalan. had a lot of energy. Vele volt energia. And he was trying to punch all the other kids. Ütögette, verte a többi gyereket. And we thought we probably were going to have to send him home because he's too crazy. De azt gondoltuk, hát ez annyira csintalan, muszáj lesz hazaküldni. But Paul that night said, we had one more day there, he said, no, I'm going to hold this kid's hand and then he won't be able to punch other kids. Azt mondtuk, még egy napot megpróbáljuk, és Paul azt mondta, hogy ennek a gyereknek egész nap fogom a kezét, hogy ne tudja ütni a többiek. And so the next day, that's what Paul did. He walked around holding this kid's hand. Egész nap Paul kézzel fogva járt ezzel a gyerekkel. The kid still tried to kick people. A gyerek még most már nem tudott ütni, de megpróbált rúgni. But at the end of the program, De a program végén we asked the kids to explain what was their favorite part. megkértük a gyerekeket, hogy mondják el, hogy mi tetszett nekik a Biblia hét. And many kids put up their hands and said the soccer, the candy, the crafts. Sokan felemelték a kezüket, hogy egyesek szerették a focit, mások az édességeket, azt tetszett nekik, meg a kézi munka. But this little boy, he put up his hand Ez a kisfiú felemelte a kezét, and he started speaking very quickly in Hungarian and I didn't understand what he was gyorsan saying. magyarul beszélt, és nem értettem, hogy mit akar mondani. And the translator turned and said, he's sharing the gospel. És a fordító oda fordult hozzám, és azt mondja, ez most elmondja az He's evangéliumot. sharing his understanding of who Jesus is Próbálta elmondani azt, hogy hogyan érti ő, hogy kicsoda Jézus az and what által, that means for his life. hogy ez mit jelent neki. And I was very touched in that moment for God's love for the children in Romania. Nagyon megérintett engem akkor Isten szeretete a romániai gyermekek felé. And I felt like there was clarity of where Paul and I were supposed to go. És világos lett előttem, hogy mi az az út, amit nekem követnem kell. And so that night I turned to Paul with just a great amount of passion and excitement for this call. Odafordultam azon az este a férjemhez, tele az elhivatásom, illetve lelkesedésem. And I said, Paul, we're called to move to Romania. Paul, arra hív az Úr bennünket, hogy ide költözünk Romániába. And Paul said, Paul said no. Válaszol de? And I thought, okay, maybe I heard wrong. Lehet, akkor én rosszul értettem. We went back to Canada. Visszamentünk Kanadába, We continued with our work there. folytattuk a munkánkat We ott. very much loved our work there. I loved being a teacher. Paul loved being a pastor. Szerettük a munkánkat, én szerettem, hogy taníthatok, Pál szerette, hogy pásztor volt. We had bought a house. Vásároltunk egy házat, We were settling down. letelepedtünk. And then about 6 months later, Paul came back to me. 6 hónap múlva Paul ezzel fordult hozzám, And God had given him a vision of moving to Romania. hogy kapott egy látást arra nézve, hogy Isten azt akarja, hogy Romániába jöjjön. My heart was to work with youth and kids. Az én szívem a fiatalok és a gyerekek felé volt. Paul had heard about Camp Falkenrock and knew the passion of the Hungarian Baptist Convention for that camp. Paul inkább a táborral kapcsolatos munkák iránti lelkesedéssel volt. And he said, I think we should go chat with the conference and see if there would be a possibility for us to partner with the development of Camp Falkenrock. És azt mondta, hogy szobálunk a vezetőkkel, hogy lássuk, hogy van-e lehetőségünk arra, hogy itt a Sólyomkővári tábornál munkálkodjunk. That moment when I felt called was 2011, Akkor 2011 but we didn't move till 2014. volt, de nem tudtunk költözni, csak majd 2014-ben. And there was a lot in there of learning to be patient and to wait on God's timing. Sokat kellett tanulnunk abból, hogy
türelmesen várjunk Isten időzítésére. And since moving here has not been it's not always been easy. És mivel a költözés nem volt igazából könnyű, There's been many challenges. nagyon sok kihívással kellett szembenéznünk. Many traumatic things that happened in our families. Néhány traumatikus dolog is történt a családunkban. Paul shared this morning about when the boiler exploded at our house and almost took Paul out. Paul elmondta a délelőtt, hogy majdnem felrobbant a kazán, és majdnem meghalt. 6 months after that, my little sister got in a bus accident. 6 hónappal később a kisebbik lánytestvérem buszbalesetet szenvedett. And every doctor said she will not survive. A doktorok azt mondták, hogy nem fogja túlélni. And even if she did survive, she would have a severe brain damage. És ha túl is éli, akkor is maradandó agykárosodása lesz. But praise God, she has been healed and now is married and has a child, 2 children. De dicsőség Istennek, hogy ő meggyógyult, férhez is ment, és van már 2 gyereke. Just 6 months after that, then we got a phone call that Paul's brother had been diagnosed with cancer and would only have 1 year to live. Ezután megint 6 hónappal kaptunk egy telefonhívást, hogy Paulnak a testvére rákos beteg lett, és nagyon rövid, kevés ideje van még hátra. He went under surgery for a very serious surgery for a long time. Egy nagyon nehéz és hosszadalmas műtéten kellett They had to átesni. take out one of his lungs, went around his heart. Ki kellett vegyék a szív oldalán lévő tüdejének azt a részét, ami a szív But praise oldalán God, van. he is doing really well now, and he's about 2.5 years of cancer-free. De ennek már 2,5 éve, és dicsőítjük Istent azért, hogy ő meggyógyult. And so when we go on mission, it's not always easy. Tehát amikor missziózni kezdünk, akkor nem mindig könnyű. But I love this picture in John 10 that talks about who Jesus is and how he will be with us in mission. Tetszik nekem az, amit a János Evangélium a 10. fejezetében olvasunk, Jézusnak a szavait. John 10 talks about how Jesus is the good shepherd. Jesus calls himself the good shepherd. Azt olvassuk itt ebben a fejezetben, hogy Jézus a jó pásztor. Which I heard this a lot as a child, this story. Ezt a történetet gyerekkorom óta sokszor hallottam. I never met a shepherd before in my life living in Vancouver. Vancouverbe élve soha nem találkoztam egy juhásszal. But now, since living in St. Croix, I've met many shepherds. Szentkirályba élve már nagyon sok ilyen pásztorral And this has találkoztam. come to life in a new way. És így megelevedett előttem ez az ige. And I love John 10 verses 3 and 4. Tetszik nekem a harmadik vers és a negyedik. It says, the gatekeeper opens the gate for him and the sheep listen to his voice. He And calls his own sheep by name and leads them out. When he has brought them out all on his own, he goes ahead of them, and his sheep follow him because they know his voice. Ennek ajtót nyit az ajtóőr, és a juhok hallgatnak a hangjára, a maga juhait pedig nevükön szólítja és kivezeti. Amikor a maga juhait mind kivezeti, előttük jár, és a juhok követik, mert ismerik a hangját. The only way the sheep can know the shepherd's voice is by the time that the sheep spend with the shepherd and the shepherd spends with the sheep. A juhok csak úgy ismerhetik meg a pásztornak a hangját, ha időt töltenek a pásztorral. And Jesus promises to be our good shepherd when we go out on mission. Jézus megígéri, hogy ő a mi jó pásztorunk akkor, amikor mi végezzük a missziót. It says here that Jesus calls each and every one of us by name. Azt olvassuk itt, hogy Jézus mindnyájunkat nevünkön szólít, And he is the one that leads us. és ő az, aki vezet bennünket. And in English it says he actually goes ahead of them. Az angolban úgy van leírva, hogy előttük megy. And that's what I believe God has been doing and Jesus has been doing for us as we've come to Romania. És hiszem azt, hogy ezt teszi Jézus velünk is, és ezt tette, ahogy eljöttünk Romániába. That through some of the challenges that we have had, Jesus has been with us the entire time. A kihívásokban, amikkel szembe kellett nézzünk, Jézus mindig ott volt velünk. And that he's gone before us in these challenges Ezekben a kihívásokban ott járt előttünk, and shows us the way to continue to follow his voice. és megmutatta és megmutatja az utat, amit járnunk And kell. so my prayer for all of you is that as you continue on mission here in Sate Mare, Azért imádkozok, hogy ti is, amint a missziót végezitek itt Szatmáron, that you continue to follow the good shepherd, hogy kövessétek a jó pásztort. knowing that he is with you. Tudván azt, hogy He veletek calls van, each and every one of you by name, hogy minnyájatokat neven szólít, and that he wants to be with you, és hogy veletek akar and lenni, he's going to go out ahead of you as you follow és him. hogy előttetek jár, és ti pedig követitek. Amen. Amen.
lehetséges. Utána pedig következik egy újabb szolgálat, mégpedig Szabó Edith részéről. csodáit azt osszuk meg el mindenkivel, és az életemben nem is olyan régen egy szinte kézzelfogható csoda történt. De még azt elmondanám, egy kicsit vissza szeretnék ugorni az előzményekre. Egy elég nehéz időszak van a hátam mögött, és inkább a lelkiekre nézve. Nagyon sok minden úgy alakult, úgy összejött, hogy a Jóistenre való kapcsolatom egyre inkább csak gyengült, és csak a távolság csak nőtt, és minden jobban próbáltam én emberi erővel erőltetni azt, hogy de igenis leülök igét olvasni, igenis korábban ébredek, vagy bármilyen módon próbálkoztam, mindig nem volt értelme tulajdonképpen. Éreztem, hogy ez így nem megy tovább. Aztán a gyülekezetben is, mikor ilyen lelki állapottal jöttem le, akkor egy énekvers, egy ima, vagy esetleg a bizonyosságteljesek, mint egy től úgy löptek belém, és jól meg is fordították, hogy fájjon még jobban, és sokszor könyvbe lábadt a szemem, hogy felismertem azt, hogy mennyire szükségem van Istenre. Aztán az egyik hajnalban sikerült úgy kilógnom, hogy sikerült csendességet tartanom, és hogy véletlenül az Ézsaiás könyvben sikerült kiírnom a Bibliámat, és már szinte könnyek között sikerült elolvasnom ezt az igeverset, hogy nem az Úr keze rövid ahhoz, hogy megsegítsen, nem az ő fülesüket ahhoz, hogy meghallgasson, hanem a ti bűneitek választottak el titeket istenetekről. A ti vétkeitek miatt rejtette el óceán területek, és nem hallgatott meg. Hát nekem
tudás volt, és nagyon rádöbbentem, hogy én vagyok az, aki építette a falat, nem Isten. És akkor hál' Istennek sikerült lerombolnom ezt a falat, és letettem a könyvémet Isten előtt újra. És kezdtek helyre jönni a dolgok, egyre jobban alakultak. Aztán menet közben beiratkoztam a versenyvizsgára is, mert szeretnék visszatérni a tanúbe dolgozni. És egy hely volt az egész mennyében, ami végleges titulális hely. És 39-en voltak még rajtam kívül beiratkozva. És a Jóisten látta ezt, azt is, hogy én a szívem legapró csücskébe szerettem volna én ezt a helyet megpályázni. Viszont a hitem az nagyon kicsike volt, főleg, hogy akkor erősödtem újra fel lelkileg, és tanulgattam, igyekeztem magamtól megtenni, amit tőlem tett, és nem nagyon hittem azt, nem hittem Istenben eléggé, hogy ezt nekem el tudja intézni, hogy meg tud ebben segíteni, és így utólag nagyon megszégyenülve érzem magam emiatt. Nagyon csodálatosan megtudta dolgokat, sikerült tanulnom, és a vizsgát is sikeresen megírtam, és az eredmény napján, mikor tudatosult bennem az, hogy lehet, hogy ő győzött, nem én, nem az én tudásom, hanem ő. És a 39-nek nem volt ott az Istene, hanem csak nekem, mert tudtam, hogy nekem imádkoztak, nagyon sokan érettem. És aznap délelőtt, mikor vártam az eredményre, és mikor megtudtam, egész délelőtt Pinter Bélának az énekét énekeltük a gyerekekkel, hogy az én Istenem erős, hatalmas Isten, nincs olyan, amit ő nem tehet. Ez nekem egy igazi csoda volt az életemben, hogy nekem adta azt a helyet, és azóta akárki gratulált, hogy milyen ügyes
moving to Romania, again these reasons came up that we could not move for many good reasons. És amint Isten szólt nekem azzal kapcsolatban, hogy csak el kell költöznünk Romániába, emlékszem, hogy hogyan sorakoztattam fel elmémbe ezeket az okokat, ami miatt nem kellene elmenni. And again, God spoke to my heart to say, are you really willing to follow me with your life? És emlékszem, hogy Isten megszólított, és azt kérdezte tőlem, végeredményben akkor akarsz engem követni az életedben, vagy nem akarsz? And that's the question for all of us this evening, the question I want us to think about as God calls each and every one of you in very different and distinct ways. Are you willing to say, yes, I will follow this calling that God has on my life? És ez a kérdés most mindnyájunk számára, hogy Isten meghív titeket életetek különböző módjaiban és formáiban, hogy készek vagytok-e arra, hogy Isten hívásának engedelmeskedjetek. And we read the story in Genesis chapter 12 of this man, Abraham, who was called by God to do something very difficult, something very important. Ebben a 12. fejezetben éppen arról olvasunk, hogy Ábrahámot Isten elhívta, hogy valami különleges szolgálatot végezzen, de ugyanakkor nagyon nehéz szolgálatot is. There's three callings in here. There's three responses that Abraham had to have to follow God in the big calling that God had for Abraham's life. Ebben az elhívatásban található 3 dolog, amire Ábrahámnak igen kellett mondania az elhívatásban. Number one. Az első dolog. The first thing God says to Abraham is he says, leave your country, your people, and your father's household. Az első arra utalt, hogy Ábrahám, hagyd el a te országodat, a te népedet és a te atyádnak a házát. So the first thing Abraham had to do was leave. He had to forsake these things that were comfortable, these things that were around him, to follow God. Ezeket a dolgokat, amelyek Ábrahám számára kényelmesek és szükségesek voltak, ezeket hátra kellett hagyja ahhoz, hogy Isten követni tudja. God was saying, leave your family. Isten azt mondta, hogy hagyd el a családodat. Sorry, leave your country. That's the first one. Először is, hogy hagyd el az országodat. I remember when we stepped away from leaving Canada. Emlékszem arra, hogy hogyan éltük meg azt a lépést, hogy elhagyjuk Kanadát. That was not easy. We loved Canada. Nem volt könnyű, mi szerettük az országunkat. Even how cold it is in the winter times, we still loved it. Még akkor is, hogyha télen nagyon hideg van, akkor is szerettük. Sometimes it can get to minus 40 or 50. I don't love that, but I did love the country. Néha egyes években van, hogy mínusz 40 vagy 50 fok hideg van, azt nem szeretem, de azért az országot szeretem. But I remember making that decision to say, okay, we will leave the country, and this was the command that God had for Abraham. He said, leave your country. És emlékszem, hogy végül is el kellett hagyjuk az országunkat, ahogy Ábrahám számára is ez volt a parancs, hogy hagyja el az ő földét. And leaving your country is leaving everything that's familiar. És az országunkat, földünket elhagyni azt jelenti, hogy magunk mögött hagyjuk mindazt, ami ismerős, ami megszoktuk. The language you speak, the food you eat. A nyelvet magunk mögött hagyjuk, amit beszélünk, az ételeket, amiket eszünk. Everything that's familiar is different, and we had to adjust to this difference. És mindaz, ami számunkra ismerős volt, azokat el kellett hagynunk, és átvegyük az újat. Then God says to Abraham, leave your people. És aztán Ábrahámnak azt mondta az Úr, hogy hagyd el a te rokonságodat. He's saying, leave all of your friends, your community, those around you that you know. Hagyd el a barátaidat, hagyd el a közösséget, amihez tartoztál. And then he says, leave your father's household. És azt mondja, hogy hagyd el az atyádnak a házát. And I remember when we left Canada, we would say the hardest thing for us to leave was our family. Emlékszem, hogy mikor eljöttünk Kanadából, a legnehezebb dolog, amit elhagynunk kellett, az a családunktól való elszakadás. Now this call for Abraham was even deeper than just us leaving our family from Canada. Ábrahám számára ez az elhívatás sokkal mélyebb hatású volt, mint ahogy mi átéltük, hogy nekünk Kanadából el kellett jönnünk. It's deeper because God is saying, leave your father's household. This is his provision. This is the way he would eat and have a house was everything within the father's household. He had to leave that. Az egész megélhetése az ő atyának a házától függött, és azt mondta az Úr neki, hogy ezt hagyd magad mögött. God is saying to Abraham,
leave your provision and trust me for your provision in the future. Azt mondta Ábrahámnak, hogy a megélhetéseddel kapcsolatos gondokat pedig bízd rám. I know when I heard these things, I said no. Emlékszem, hogy amikor én is ilyesmit hallottam, először azt mondtam, hogy nem. Abraham says yes. Ábrahám viszont azt mondta, hogy igen. He responded to God's call. Válaszolt Isten hívására. And this is the disciple call for all of us. It's not just for Abraham to forsake his home and to forsake that which he's familiar with. It's the disciples' call to forsake our lives to follow Christ. De lényegében ez a tanítványnak az elhívása. Nem csak Ábrahám kapott ilyen elhívatást, hanem mi mindnyájan. Mert az Úr Jézus Krisztus tanítványaként nekünk mindent el kell hagynunk és követnünk kell őt. These are the same words that Jesus speaks to his disciples and the same words that Jesus speaks to us. Ugyanezeket a szavakat használta az Úr Jézus Krisztus az ő tanítványai felé, és ezeket használja felénk is. As Jesus says in Matthew 10, verse 39, whoever finds his life will lose it, whoever loses his life for my sake will find it. Azt mondja itt az Úr Jézus Krisztus a Máté Evangélium a 10. fejezet 39. versében. Aki megtalálja életét, az elveszti azt, aki pedig elveszti életét, én érettem, az megtalálja azt. There's a call for all of us to forsake our lives to follow Christ. Minket is az Úr hív, hogy tagadjuk meg az életünket, és kövessük az Urat. Now, for us, that may not mean moving to another country. For us, maybe that means staying in the country. For us, that may not mean leaving our family. But there is some things in our lives that we need to forsake. Lehet, hogy ez számunkra nem jelenti azt, hogy elhagyjuk az országunkat, vagy éppen a családunkat, de mégis vannak dolgok az életünkben, amiknek az elhagyását valóban jelenti. Similar to the rich young ruler in Luke chapter 18 who comes to Jesus and says, how do I gain eternal life? What must I do? Ahogy olvassuk a gazdag ifjúnak a történetében és a Lukács evangéliumában, amikor az Úr Jézushoz jött és megkérdezte, hogy mit kell nekem cselekednem, hogy üdvözüljem. And what does Jesus say to him? És mit mondott az Úr Jézus neki? Sell everything you own. Add el a vagyonodat. Why does Jesus say that to him? Miért mondta ezt az Úr Jézus? Because his wealth, Mert az ő gazdagsága success that came in his finances és a pénzügyi sikerei was his sin. It was getting in between his relationship with Jesus. bűn volt, és az közte és Jézus Krisztus között volt. And so he looks at this man, he says, sell everything you own and then come follow me. Azt mondta az Úr Jézus, hogy add el ezeket a dolgokat, és azután gyere és kövess engem. We need to evaluate our lives. Fel kell mérnünk mi is a mi saját életünket. I needed to evaluate my life when God made this call. Én is meg kellett vizsgálnom az életemet, And say, nekem is. God, what is getting in the way between me and you that I cannot forsake? Mi az, ami köztem és közted van, Uram, ami miatt nem tudlak követni téged? Because this is the exact example that Jesus gives us. Mert ezt a példát adja nekünk az Úr. We read about the example Jesus gives us in Philippians chapter 2 as Paul talks about what Jesus did. Emlékezzünk arra, hogy ahogy Pál írja a Filippi levél 2. fejezetében, hogy mit tett az Úr Jézus Krisztus. We know that Jesus was God. Tudjuk azt, hogy Jézus Isten volt. The Bible talks about in John chapter 1 how Jesus, the Word, was there before the creation of the world. Ahogy a János evangélium első fejezetében olvassuk, hogy az ige ott volt, vagy létezett még mielőtt a világ meg lett volna teremtve. And so Jesus, who is God, is above all things. Jézus, aki Isten és mindenek fölött van. And what's the example he gives us? De milyen példát ad ő nekünk? As Paul says in Philippians 2, your attitude should be the same as Christ Jesus, who being in the very nature God did not consider equality with God something to be grasped, but made himself nothing. Ahogy Pál a Filippi levélben mondja, hogy amikor Istennek formájában volt, nem tekintette zsákmánynak, hogy egyenlő Istennel, hanem megüresítette önmagát, szolgai formát vett fel, és emberekhez hasonlóvá lett. Being found in human appearance as a man, he humbled himself and became obedient to death, even death on the cross. Magatartásával is embernek bizonyult, megalázta magát, és engedelmeskedett mind halálig, mégpedig a keresztfának halálig. Think about all that Jesus forsook so that our lives could be saved. Gondoljunk csak arra, hogy mi mindent kellett Jézusnak, mindenről kellett lemondania, hogy megmentse az életet. That Jesus, who is God, came to this earth, walked amongst us. Hogy
Jézus, aki Isten volt, lejött erre a földre, hogy közöttünk járjon és éljen. Who came to seek and save the lost, who came to serve. Hogy eljöjjön és megkeresse és megtartsa, ami elveszett, és hogy szolgálja az embereket. Who experienced incredible emotional and physical and spiritual sacrifice in that day of the cross. Amikor az ő számára ez az egész áldozat milyen fizikai, emocionális és lelki áldozatba kerül. Did not have to do this, but he does this to save us. He does this as the example of which we're called to follow. Nekünk nem ezt kell tennünk, ezt az Úr Jézus Krisztus példája előttünk az, hogy mi is őt kövessük. So Abraham, he forsook everything. Ábrahámnak is el kellett hagynia mindent. Jesus forsook to come down on the earth. Jézus Krisztus is lemondott mindenről, hogy lejöhessen a földre. What about our life? Mi van a mi életünkkel? What are we willing to forsake? What is God calling us to forsake? Miről vagyunk mi hajlandóak lemondani? Követni az Urat. The second thing we see with Abraham, A második dolog, amit láthatunk Ábrahámmal kapcsolatban, God calls him to leave his country, his people, and his father's household. elhívja az Úr, hogy hagyja el a földjét, a rokonságot és az atya házát, And then he says, and go to the land I will show you. és azt mondja neki, menj el arra a földre, amelyet mutatok neked. What is God saying to Abraham? Mit mond Isten Ábrahámnak? He's saying, follow me. Isten azt mondja, kövess engem. I will show you where to go, but follow me and go where I tell you to go. Megmutatom, hogy hova kell menned, de kövess engem, és akkor majd megtudod. And this is a phrase we see Jesus say over and over and over again as he calls the disciples and he calls us to follow him. És ezt a mondatot újra és újra látjuk megjelenni Jézus ajkán, amikor azt mondja, hogy a tanítványoknak, hogy gyertek és kövessetek engem. He continues to say, follow me, follow me, follow me. Mindig ezt mondja, kövess engem, kövess engem, kövess engem. I'm reminded of the story of Levi. Emlékszem a Lévinek a történetére. Levi in Luke chapter 5. A Lukács evangélium a 5. fejezetében. Levi was a sinner. Ő egy bűnös ember He would volt. have been far from the Lord. Távol volt az Úrtól, And he was this tax collector, és vámszedő volt. which at the time tax collectors would have been equivalent with sinners. Abban az időben a vámszedőket nagyon bűnös embereknek tartották. Hopefully not the same today, Remélhetőleg nem így van ma, but at that time that was the case. de abban az időben így. And so here you have this sinner, És itt van ez a bűnös előttünk, far away from Jesus, távol az Úrtól, but Jesus looks at him. de Jézus rátekint, And he doesn't just look at a crowd as if I'm looking at the crowd like today. és ő nem csak úgy oda nézett a tömegre, mint ahogy én most itt nézem a gyülekezetet, Jesus looks specifically at him. hanem egyenesen, személyesen rátekint. In the same way that when I met Tanya at a wedding, I looked specifically at her, not everybody. És úgy, ahogy én is, mikor találkoztam Tányával, akkor egyből ránéztem, nem úgy mindenkire. I didn't see the crowd, I saw Tanya. Nem láttam a tömeget, csak őt láttam. And Jesus, he looks and he sees Levi and he says, Levi. Jézus Lévire tekint, és azt mondja neki, Lévi, What does he say? mit mond neki? Follow me. Azt mondja, kövess engem. Even though he is a sinner, Még akkor is, hogyha egy bűnös, even though he is far from God, ha távol is van az Isten, he invites him to follow. hívja, hogy kövesse őt. In the same way that Jesus looks at us, and we may be far from him, we may be close to him, but he looks at us specifically and he says, follow me. Így van a mi esetünkben is. Lehet, hogy közel vagyunk az Úrhoz, lehet, hogy távolabb vagyunk tőle. Azt mondja nekünk, jöjj, kövess engem. And following God is about devotion to God. És Isten követni azt jelenti, hogy hódolunk neki. The reason I could not say yes to God when he was first calling me to Romania was because I had to think about, was I truly devoted to him? Én azért nem tudtam először igennel válaszolni Isten hívására, hogy Romániába jöjjek, mert nem tisztáztam magamba azt, hogy mennyire hódolok neki. And so here's the question I want you to think about. Even if you've been following the Lord for many years, are you truly devoted to him? És ez egy nagyon fontos dolog velünk kapcsolatban is, még akkor is, hogyha már évek óta követed az Urat. A kérdés az, hogy mennyire hódolsz előtte, mennyire adod át magad neki. Because if we're truly devoted to him, we will want to follow him and we will want him to lead our lives. Mert ha igazán
oda szálljuk és magunkat, és hódolunk előtte, akkor követni akarjuk őt. And if we want to be devoted to Him, we will live as closely to Him as possible to be transformed into His image. És ha hódolunk előtte, akkor valóban vele akarunk járni, és akarjuk, hogy ő megváltoztasson bennünket, hogy hasonlót legyünk ő hozzá. When I was in college, Amikor az egyetemen voltam, there was a professor that I looked up to. volt egy tanár, akire nagyon felnéztem. I looked up to him because he was very smart. Azért, mert nagyon értelmes, okos volt. He had a doctorate in a couple different biblical degrees, studied degrees. Doktorátusai voltak a bibliai tanulmányok különböző területein. But he was also athletic. Jól nézett ki fizikailag is. He had a great family. Szép családja volt. People liked him. Az embereknek szerették, őt tetszett neki. And I thought, I want to know him so I can be like him. Szeretném megismerni, gondoltam magam, hogy én is olyan legyek, mint ő. And so I started to talk to him to get to know what kind of things does he like. Megpróbáltam vele beszélgetni, lássam, mik azok a dolgok, amiket szeret. And because he was an athletic man, one of the things he did a lot was he went swimming. Mivel ilyen sportos ember volt, gyakran járt úszni. At one time he had been a professional swimmer. Korábban egy professzionális úszó volt. And so he turned to me one day and he said, "Do you like swimming?" Odafordult hozzám egy napon és azt kérdezte, szeretsz úszni? And I said, "Yeah, I used to compete in swimming." Igen, szeretek. But I was 7 or 8 years old the last time I was competing in swimming. Igen, de mikor én utoljára ugye versenyeztem az úszásban, akkor 7-8 éves voltam. And he said, "Oh, that's good. Maybe we can go sometime." Nagyszerű, lehet egyszer menjünk úszni, mondtam vele. And he said, "Do you like waking up early in the morning? I like to go at 5 in the morning." Szeretsz reggel korán felkelni, mert én 5-kor kelek reggel. And I said, "Oh, I love 5 o'clock in the morning." Igen, nagyon szeretek korán kelni. I don't like waking up in the morning. Nem szeretem felkelni. And he said, "Oh, okay, I'll come and I'll bring you coffee at 5 o'clock in the morning." Nagyszerű, majd jövök hozzád egy kávéval reggel 5 órakor. And at the time, I said to him, "I love coffee." Szeretem a kávét. At the time, I hated coffee. Abban az időben utáltam a kávét. But every morning he came, he picked me up at 5 a.m., he gave me coffee, I drank coffee, and we would go swimming together. Minden reggel megjött egy ilyen 5 órakor kávéval a kezébe, megittam a kávét és indultunk úszni. And I developed a love for coffee, I developed a love for swimming, I did not develop a love for 5 o'clock in the morning. Aztán kifejlődött bennem a szeretet a kávé iránt, meg az úszás iránt, de az 5 órai kelés az nem sikerült. But in that year I learned so much from him. De abban az évben olyan sokat tanultam tőle. We would talk about the Bible. Beszéltünk a We Bibliáról. would talk about our lives. Az életünkről beszéltünk. It was difficult to get up at 5, it was difficult to drink coffee, it was difficult to go swimming, but it was so fruitful in my life because I wanted to know him. Nehéz volt felkelni 5 órakor, meg megszeretni a kávét, meg úszni vele együtt, de olyan gyümölcsöző volt a vele együtt létem. We see an example of this in the Bible. Erre példát is látunk a Bibliában. There's a man, one of my favorite characters in the Bible, but a man that is not spoken of often. Van egy személy a Bibliában, aki az én kedvenc személyem, de nem sokat beszélünk róla. His name is Ittai the Gittite. Ittai the Gittite. Ezt úgy hívják. And we read about him in 2 Samuel chapter 15. Sámuel második könyvének a 15. fejezetében olvasunk erről. And this story in 2 Samuel 15 is about King David. És ez a történet Dávidról szól. And it's a very difficult time in King David's life. Nagyon nehéz időszakot él át Dávid. King David, his son Absalom is coming to take the throne away from him. Absalom fia fellázad ellene és elveszi tőle a trónt. And Absalom gains so much support. He gains all of the people, and King David has to leave the throne and go and hide. Absalom nagyon sokan támogatják, és olyannyira, hogy Dávidnak menekülnie kellett. And only a couple people came with King David. És csak egy néhány ember tartott ki Dávid mellett. One of them Egyik közülük is this man by the name of Ittai the Gittite. az egyik közülük tehát ez az Ittai, a Gittából származó Ittai. And David turns to him as they're running towards the hills. És amikor Dávid találkozik vele, amint menekül a domboldalon, And he says in verse 9, the king said to Ittai the Gittite, "Why should you come along with us? Go back and stay with King Absalom. You are a foreigner, an exile from your homeland.
You came only yesterday, and today shall I make you wander about with us when I do not know where I'm going to go back? Take your countrymen, may kindness and faithfulness be with you. Azt mondja itt a 15. fejezet 9. versében, a király pedig ezt mondta neki, menj el békességbe, elindult tehát és elment Hebronba. 2 Samuel 59. 19. Oh, 19. Akkor ezt mondta neki a király a gáti italnak. Tehát így hívták, a gáti ital. Miért jössz te is velünk? Térj vissza, és maradj a király mellett, mert te idegen és lakóhelyedről száműzött ember vagy. Nemrég jöttél, és már is bújdosóvá tegyelek azzal, hogy velünk jössz. David looks at him and he says, do not follow me. Dávid azt mondja neki, ne kövessen, You will die. meg fogsz halni. Why would you follow me? Miért követnél engem? He gives him the out. He gives him the safe way. Visszaküldi, hogy biztonságban legyen. But this is Ittai's response. Ezt pedig így válaszolta Itai. And this needs to be our response if we want to be disciples of Jesus. És nekünk is ez kell legyen a válaszunk, hogyha az Úr Jézus Krisztus tanítványai akarunk lenni. Verse 21 it says, But Ittai replied to the king, As surely as the Lord lives, as my lord the king lives, wherever my lord the king may be, whether it means life or death, there will your servant be. Azt olvassuk. Itai azonban így válaszolt a királynak. Az élő Úrra, és az én uram, királyom életére mondom, hogy bárhol is lesz az én uram királyom, ott lesz a te szolgád is, akár élve, akár halva. What an incredible response. Milyen különlegesen szép válasz. Ittai doesn't matter if this means death. Itainak nem számít az, hogy ha halált jelent, ha Dávidot követi. He doesn't care about the result. Nem törődik a következményekkel. He knows it's going to be difficult. Tudja azt, hogy nehéz fog lenni. But all that matters for Ittai is that he would follow the king. De mindaz, ami Itainak számít, az, hogy kövesse a királyt. That he would be devoted to King David. Hogy odaszánja az életét a királynak. But even more than that, that he would be devoted to Yahweh. De mindezek fölött pedig, hogy legyen odaszánt élete Jahvénak. That he would be devoted to the King of Kings. Hogy odaszánt élete legyen a királyok királyának. And that challenges me in my life. Ez nagy kihívás nekem és neked. Is my devotion there? Az én odaszállásomról van szó. Am I devoted to our living King, our eternal King in this same way? Oda vagyok-e szánva az én királyomnak, élő, dicsőséges királyomnak? Can you say that in your life? That you say it does not matter the result, even if it means life or death, even if it means hardship, I will follow the King. El tudod te is mondani, hogy nem számít, hogy élet lesz-e, vagy halál, nehézség lesz, vagy bármi, hogy te követni fogod a királyt? Abraham did that. Ábrahám is így cselekedett. He followed. Követte az Urat. And it would be difficult. És nehéz lesz. There were hardships along the way. Ábrahámnak is nehéz volt. Sok nehézséggel kellett szembenézni az úton. But he followed. De követte az Urat. And then the last thing we see in the story of Abraham Ábrahám életében, történetében egy utolsó dolog, amire rá szeretnénk is mutatni. that he forsakes that which God calls him to forsake. Elhagyja azt, amiről Isten azt mondta, hogy hagyja el. He follows as God calls him to follow. Követi azt, amit követnie kell, And all for a purpose. és mindezt pedig egy célért teszi. Célért As we teszi. read in verse 3, And I will bless those who bless you, and whoever curses you I will curse, and all peoples on earth will be blessed through you. Ahogy a 3. versben olvassuk, megáldom a téged áldókat, és megátkozom a téged gyalázókat. Áldást nyer általad a föld minden nemzetsége. The purpose of this forsaking, the purpose of this following is that the whole world could be blessed. Az a célja az elhagyásnak és a követésnek, hogy az egész világ áldásban részesüljön. And how was it that the world was blessed through Abraham? És hogy történt az, hogy a világ áldást nyert Ábrahámnál? Did this come to be? Hogyan valósult ez meg? We read about it. Olvassunk erről a We Bibliában. read about how Abraham was a blessing to the world. Olvassunk arról, hogy hogyan lett Ábrahám áldás az egész világ számára. And certainly there's a lot in his life that we see that he was a blessing to the world, but there's one main reason in which he was a blessing to the world. Sok mindent látunk az életében, ami áldást jelent a világ számára, de különösen egy dolog az, ami nagyon And we fontos. read it in the genealogy at the beginning of Matthew.
A Máté evangéliumának az elején, a nemzetség táblázatban I látjuk. don't know how many of us wake up and love to read genealogies, but one of the best genealogies is Matthew chapter 1. Nem tudom, hogy hányan szeretnének reggel, mikor felkelnek, ilyen nemzetség táblázatokat olvasni, de viszont a Máté evangéliumában találjuk a legjobb nemzetség táblázatot. Because the answer to this question is in the genealogy. Mert a válasz a kérdésre, erre a kérdésre ott van ebben a nemzetség táblázatban. In the beginning of Matthew chapter 1, and the first name of that genealogy, who is it? A nemzetség táblázatban az első név kinek a neve? Abraham. Abraham. Ábrahám. And who is the last name? Kinek van az utolsó neve? Ki az utolsó? Jesus. Jézus. Through the line of Abraham comes Jesus. Ábrahám vonalán keresztül jön az Úr Jézus. How is Abraham a blessing to the nations and to all the world? Hogyan lesz Ábrahám az egész világ számára áldás? Jesus. Jézus Krisztus által. Through his line, through his faithfulness, Az ő származási vonalán keresztül, az ő hűsége által came Jesus, who is a blessing to the nations. eljött Jézus, aki minden nép számára áldást He is the only salvation for the nations. mert ő az egyedüli üdvösség a népek számára. And that same call on Abraham to go and be a blessing to the nations through Jesus is the same call on us as disciples of Jesus to go and be a blessing to the nations through Jesus. És ahogy Ábrahámot elhívta Isten, hogy áldás legyen a világ számára, úgy minket is elhív az Úr, hogy az Úr Jézus Krisztus által legyünk áldás az emberek. The Apostle Paul makes it very clear in 2 Corinthians chapter 5 when he talks about how we've been reconciled to Christ. Pál apostol beszél erről a korintusi levélben, amikor elmondja, hogy hogyan békültünk meg az Istennel. He says, through the love of God and the work of Christ, we have been saved, we have been reconciled unto Jesus. Hogy az Isten szeretete által és az Úr Jézus Krisztus munkája által megbékélhettünk az Istennel. And we could end the chapter there. Paul could have ended the chapter and just said, Amen. És itt befejezhette volna Pál ezt a szakaszt, és mondhatta, vagy írhatta volna azt, hogy Amen, kész, befejeződött. But he doesn't. De nem teszi ezt. Paul doesn't end the chapter. Nem fejezi be az írását We ezzel. certainly can say amen because of the work that Christ has done to reconcile us to God. Mi is mondhatnánk Amen, mert ugye Jézus Krisztus munkája által megbékéltünk az Istennel, But Paul goes on de Pál tovább megy. and he looks at us Mintha ránk nézne, and he says, now go and be ministers of reconciliation. és azt mondja, hogy most már menjetek és legyetek a megbékélésnek a szolgái. If we've been reconciled to Christ, Ha mi megbékéltünk Jó. Krisztus által Istennek, go and be messengers of this reconciliation, legyetek üzenethordozói ennek a megbékélésnek. bringing this truth of reconciliation to the world. Hozzátok, vigyétek a világ számára a megbékélésnek ezt az üzenetét. Let me share one last illustration of this. Hadd mondjak el egy illusztrációt ezzel kapcsolatban. When I was young, Amikor fiatal voltam, and it was warm like this in summertime, amikor nyári időben ilyen meleg volt, mint hogy most is van, and there was no school, nem kellett iskolába menni, we'd be sitting on our couch thinking about what should we do when there's no school. ültünk otthon a kanapén és gondolkozva, hogy mit is lehet csinálni most, hogy nincs iskola. And then we'd hear a sound. Hallottunk egy hangot. And it was this truck. Itt volt ez a teherautó, egy kis kamionszerűség. And it was a great truck. És Great. great, egy nagyszerű, egy nagy autó volt. Because Miért? it had fudgy inside of it. Azért, mert fagyi volt benne. It was this truck that would drive from village to village or city to city with ice cream inside. Egy ilyen fagylalt árusító autó volt, ami faluról falura járt, hogy megvegyék az emberek a fagylat. And you knew it was coming because it would play a sound, it would have a song. Tudtuk, hogy ez az autó jön, mert egy különös, egy bizonyos éneket, dallamot játszott az autó. So you couldn't see it, but you could hear it. Nem láthattad, de már lehetett hallani. And so you would run outside of your house and you'd be listening to the sound and thinking, where is the truck? Ki lehetett szaladni a házból és körülnézni, hogy hol van ez az autó. Because the best thing about summer is ice cream. Mert a nyáron a legjobb dolog a fagy. And so we would run up the
streets trying to listen to the sound. Követtük az utcákon, szaladgáltunk, követtük a hangot, And we would see it. és aztán megláttuk. Not the truck, Nem a kocsit láttuk, but kids hanem a gyerekeket. who had ice cream. Fagylaltal a kezükben. And we'd go up to them nice and calmly and quietly. Oda mentünk, már szép lassan. We'd say, "Where's the ice cream truck?" Hol van a kocsi? And they'd say, "It's over there." Ott van már. And so we'd run and go to the next street. Akkor elszaladtunk a másik utcára. And we'd see other kids with ice cream and we'd go up quietly and calmly and say, "Where's the ice cream truck?" Láttuk a gyerekeket fagylaltal a kezükben, de sehol az autó. Kérdeztük, hol van az autó? And they'd say, "It's in the next street." Ott van a másik utcában. And then you get to the next street and there it was, the most beautiful sight, the ice cream truck. És aztán odaértünk, és a legcsodálatosabb látvány, a fagylaltosabb. And it was the best part of the summer. A nyárnak ez volt a legszebb része. But imagine De képzeljétek el, the first kids we went up to. ha oda mentünk volna az első gyerekhez, And we said, "Where's the ice cream truck?" kérdeztük volna, hogy hol van a fagyis autó. And they said, "I'm not going to tell you. Nem mondom meg neked. I have my ice cream. Van nekem fagyim, That's enough." elvégez nekem. What would my response be? Mit válaszoltunk volna erre? I'd say, can't you tell me?" Hát nem tudod megmondani? "No, I'm not going to tell you. Nem. I have my ice cream." Van nekem fagyim. I mean, I'd want to fight this child. Ha ilyen gyerekkel találkoztam volna, akkor megvertem volna. I would have lost, but it would have been my response. Lehet, hogy veszítettem volna a verekedésbe, de így reagáltam volna. But they'd never do it. De az ilyen esetekben a gyerekek nem így viselkednek. They love the ice cream so much that of course they're going to tell you where it is. Hogy annyira szeretik a fagyit, hogy persze, hogy megmondják, hogy hol van az autó. How much more with the greatest gift we have in Jesus Christ. Mennyivel inkább mi, akik a legnagyobb ajándékot kaptuk az Úr Jézus Krisztus. If we know Jesus Christ, Ha mi ismerjük az Úr Jézust, if we've been saved by Him, hogyha megváltott bennünket, if we've experienced life and new life in Him, hogyha életet nyertünk benne, új életet, forgiveness of sin, bűneink bocsánatát, the freedom that comes in, azt a szabadságot, ami ezzel jár, would we not share this with the world? nem mondjuk ezt el a világnak. Would we not be like those kids who say, "I'm not going to tell you what the answer is"? Olyanok leszünk, mint azok az képzeletbeli gyerekek, nem mondom meg, hogy hol a fagy. We've received the greatest gift in the world, and this is our message that we need to share with the world. A legnagyobb ajándékot kaptuk. És ezt az üzenetet el kell mondjuk a világnak. And so would we look to Abraham, Ahogy Ábrahámot láttuk, and would we forsake our old life as Jesus calls us to forsake? hogy elhagyta a rokonságát, mi is elhagyjuk a régi életünket, Our old sin, our old ways of doing things. a bűneinket, a régi módját annak, ahogy éltük az életünket, Would we follow? és hogy kövessük őt. Follow with devoted hearts. Odaszánt szívvel kövessük őt. And through Jesus Christ would we bring Him to the nations and be a blessing. És Jézus Krisztusban megnyert áldást elvigyük a népekhez. Testvéreink, imádkozzunk most. Örültünk az üzenetnek, még egyesek elfeledkeztek a melegről is, de valójában nagyon fontos az, hogy engedjünk az Úrnak. Megragadott az ige hirdetésből az, hogy lehet, hogy közelebb vagy az Úrhoz, vagy távolabb vagy az Úrhoz, akkor is hív. Ne gondoljunk arra, hogy most csak másokat hív. Nézzük meg a saját életünket, odaszállásunkat, szolgálatunkat. Vizsgáljuk meg magunkat, és ebben a csendben, amit most meg fogunk tapasztalni, hogy imádkozunk. Engedjük, hogy az Úr megszólítson, hívjon közelebb magához. Legyen hűségesebb a szolgálatban. Legyen előttünk világos, hogy nekünk egyenként mi a feladatunk, mi a szolgálatunk. Amen.
Atyánk, hálát adunk ezért az időért, amit együtt tölthettünk. Lord, we thank you that as we meet together, as we come together, you allow us to draw near to you. Hálát adunk, Urunk, hogy amikor összegyűlünk, lehetőséget adsz arra is, hogy hozzád közeledjünk. What a blessing it is that we can know you. What a blessing it is that we can be in a relationship with you. Milyen nagy áldás számunkra, Urunk, hogy ismerhetünk téged, és közösségbe lehetünk veled. We thank you for the work that you did on the cross that we can draw near to you. Hálát adunk, Urunk, a munkáért, amit a kereszten végeztél, hogy közeledhessünk hozzád. So Lord, would we be those that walk with you? És Urunk, azt kérjük, hogy legyünk olyanok, akik követünk Would téged. we be those that follow you? Olyan emberek legyünk, akik követünk téged. Lord, would we be those that, as you call us to go to all the nations and all the world sharing the good news? Olyan emberek legyünk, akik engedünk neked, hogy elmenjünk mindenfele és hirdessük az örömhírt. You call us to no longer live for ourselves, but for Him who died for us. Urunk, hívsz bennünket, hogy ne éljünk magunknak, hanem annak éljük, aki meghalt, érettünk. And so Lord, I thank you for this church. Uram, hálát adok ezért a Thank you gyülekezetért, for the leaders of the church. hálát adok a gyülekezet Thank vezetőiért, you for the members of the church a gyülekezet tagjaiért, and the mission that they have a szolgálatért, amit végeznek. to the city and to the world. Hálát adok a városért és a világért. We pray by your Spirit that that would continue and that they would bear much fruit in your work. Imádkozunk, hogy a te lelked által hozzanak gyümölcsöt a te dicsőségedre. We pray all these things in your name. Mindezt a te nevedbe kérjük, Urunk. Amen.